A műsorszám termékmegjelenítést tartalmaz. Szeretettel köszöntöm Önöket, az Együtt magazint látják. Mai műsorunkban megismerhetik a Fehérvári Tűzoltó Egyesület legújabb programját, ezt követően pedig megnézzük, hogyan zajlott városunkban a Zenevilágnapja. Tartsanak velünk! Fontos eszköz lehet a lakásokban a füstérzékelő, hiszen életeket menthet. Ennek érdekében indított programot a Fehérvári Tűzoltó Egyesület vezetője Koppán Viktor Dávid, akivel kolléganőm Kovács Szilvia beszélgetett. A füstérzékelőkről és azoknak fontosságáról fogunk a következő percekben beszélgetni Koppán Viktor Dáviddal, aki rendszeresen jön ilyen ügyekben hozzánk beszélgetni, mert időről időre fel kell, hogy hívjuk a figyelmet erre, és hát ugye most beköszöntött az ősz, elkezdünk fűteni, mindenféle problémák jöhetnek, és nagyon fontos, hogy biztonságban is legyünk, úgyhogy, meg hát füst amúgy is bármikor tud lenni, nem csak ősszel. Úgyhogy köszönöm, hogy itt vagy, örülök, hogy beszélgethetünk, és főleg azért, mert hogy egy nagyon fontos kezdeményezést indítasz most útjára. Mesélj erről, kérlek. És köszöntöm a nézőket, köszönöm a meghívást. Valóban egy füstérzékelő, mondjuk úgy adományozási programot sikerült elindítanunk. Hónapok óta készültünk rá, én ebbe 10 füstérzékelőt ajánlottam föl. Célja a programnak az, hogy lehetőség szerint minél több lakásba jusson el ilyen füstérzékelő. Azért fontosak ezek a kis néhány ezer forintos eszközök, mert ezek már a tűz kezdeti fázisában az első füst megjelenésével képesek jelezni. És hát ami engem motivált ebben a programnak a részrehozásában, az az, hogy nagyon kétségbejtő statisztikák vannak évek óta sajnos, hogy ha csak azt nézzük, amit hivatalosan közzétettek augusztus végén egy statisztikát, idén már az első 8 hónapban sajnos több mint 4000 lakástűzben több mint 53 ember életét vesztette, és a vizsgálatok azt mutatják, ahol van füstérzékelő, ott nem szokott halálos áldozat lenni. Úgyhogy a célunk az, hogy minél több lakásba eljusson ilyen füstérzékelő. Most ugye pénteken számoltunk be arról, hogy ami történt július végén egy fehérvári sokakat megborzongató lakástűz eset, hogy ennek kapcsán jött ugye aztán az első ilyen adományozásod. Egy picit mesélj erről, kérlek, meg hát ugye egy picit feleleveníthetjük ennek a családnak a történetét, pont azért, hogy ne járjanak így mások is. Igen, valóban az első ilyen füstérzékelőt annak a családnak ajánlottam fel, akinek ugye július végén kiégett a lakása Székesfehérváron. És hát ott egy szerencsés tragédia történt, ha szabad így fogalmazni, hiszen egy 19 éves otthonalvó lány volt, amikor kiütött a lakásban a tűzés, és sajnos a 4. emeleti ablakon keresztül tudott csak menekülni, és le is zuhant, de szerencsére sérülésekkel túlélte ezt a tűzesetet, és hát azt motivált ebben a dologban, hogy tulajdonképpen ezek a füstérzékelők akár alvó állapotban is képesek felébreszteni az otthon lévőket. Sőt, volt olyan pozitív példa egy Székesfehérváron szintén, hogy társasházban a szomszédok hallották, hogy jelez a füstérzékelőket, értesítették a tűzoltókat, és a tűzoltók egy lakásba bemenve ott találtak egy idős embert, akinek főzés közben gyulladt ki az étel a tűzhelyen. Hogyha nem csipog ez a füstérzékelő, akkor sajnos valószínűleg ott is tragédia történt volna. És visszatérve ez a családhoz, én úgy gondoltam, hogy ez egy nagyon jó példája, ha már ez a tragédia történt, annak, hogy mennyire fontos lehet egy ilyen kis eszköz, úgyhogy nekik ajánlottam fel ezt az első füstérzékelőt. Az édesapja, Kracsun Zsolt, a lány édesapja vette fel át a családfő ezt a füstérzéket, és nagyon megtisztelő számomra, hogy ő azonnal átérezve ennek a programnak fontosságát, megköszönve a füstérzéket az ő családja nevében, viszont felajánlott egy másik füstérzékelőt ebbe a programba, úgyhogy mehet tovább a lánc, és akkor tulajdonképpen el is indult ezzel az a program, mert én azt szeretném, hogyha az emberek csatlakoznának. Bízok én a közösségi adakozás erejében, illetve szeretnék majd bevonni gazdasági szereplőket, helyi közösségeket, akiknek van lehetősége ilyen füstérzékelő beszerzésre. Én nem pénzgyűjtési akciót kezdtünk, hanem motiválni szeretnénk az embereket, hogy vásároljanak ilyen füstérzékelőt saját maguk otthonuk részére, és hogyha ezt megtették, és van lehetőség, akkor vásároljanak még egyet, és azt viszont ajánlják fel ebbe a programba. Na, ez egy nagyon jó ötlet egyébként. És amit még szeretnék ehhez hozzátenni, hogy
Víz Attilához fordultam, a közbiztonsági tanácsnok úrhoz. Őt kérve arra, hogy segítsen abba, hogy az önkormányzatnak milyen lehetősége van arra, hogy ezt a felajánlott 10 füstérzékelőt szét tudjuk osztani. Lehetőség szerint egyedülálló idősebb emberek, akik társasházban, egyéb lakásokban élnek, úgyhogy az önkormányzattól várom azt a segítséget, hogy az ő szociális intézményeken keresztül el tudjuk jutatni ezeket a füstérzékeket a füstérzékre úgymond rászorulók számára. Egyébként ez most ugye mondtad, hogy nagyon hangos, úgyhogy a szomszédok is hallják, hogy tényleg akkora hangzavart kelt, ez egy sipoló hang. Akkor ugye, hogy azt mondod, hogy idősekhez kerül el, hogyha mondjuk egy kicsit hallássérültekről van szó, akár ők is meghallhatják, vagy hát akkor gondolom a környezet azt tudja. Igen, tulajdonképpen ez egy olyan szabvány szerint körülbelül olyan 75-80 decibel hangon szól, ami általában riasztó szirénákkal, tűzjelző szirénákkal és egyéb ilyen figyelemfelkeltő szirénáknak a hangjelzési hangmagassága és a hangereje, úgyhogy ezt azért valóban meghallják, még azok is, akik egy kicsit rosszabbul hallanak, illetve társas házakban azért a szomszédok is meg tudják hallani. Egyébként nagyon röviden a működéséről, hogy amúgy mondtam, ez már a tűz kezdeti fázisában, ugye először az éghetőanyagból gőzök, gázok, füst kezd kiválni, és utána lesz a lángalégés, tehát ez a füstérzékelő, mert a lángalégés előtt tud jelezni. Ennek egyébként nagyon sok verziója van, amit tudok ajánlani a kedves nézőknek is. Léteznek már olyan modern eszközök, amik összekötve okos otthon felszerelésekkel, akár SMS-t tudnak küldeni a telefonra, meg betáplált telefonszámon tudnak értesítést küldeni, a legalapabb készülék, ami csak csipog, de hát ez a csipogás is nagyon sokszor életet menthet. Tehát ez mondjuk a legelső füstjelet észreveszi, akkor ez azt jelenti, hogy mondjuk még nem lángol annyira, vagy hogy kell elképzelni? Igen, ugye visszatérve ennek a családnak a tragédiára, hogyha azt vegyük figyelembe, hogy a tűzkialakuláshoz nagyon kevés dolog kell, ugye kell hozzá éghetőanyag, oxigén és valami veszélyforrás, ami az éghetőanyagot addig melegíti, amíg ez ki nem gyullad. Hát ha belegondolunk, a lakásban rengeteg éghetőanyag van, bútorok, lakástextília, szőnyeg, terítő, függönyök, oxigénből is korlátlan mennyiség rendelkezésre, és vannak bizonyos veszélyforrások, ezt egyébként a tűzvizsgálatok úgy szokták megállapítani, hogy általában a 4 olyan veszélyforrás van, ami előidézhet tüzet. Az első helyen van a úgynevezett nyílt láng használata, ez amikor az emberek sütés, főzés, gyertya, öngyújtó, mécses, tehát bármi, ami az embernek kapcsolata van a lánggal. A második helyen általában az elektromos tüzeknek a száma szokott állni. A harmadik részen van a fűtőberendezések, tüzelőberendezések, kémények, és meglepő módon egyébként a negyedik helyen pedig a dohányzás áll. Tehát ezek az elmondott dolgok is nagyon életszerű, és a mindennapi életünkben jelenlevő események tudják ezeket kiváltani. Tehát nem ijeszteni szeretnék senkit, de ha azt leszünk, akkor egy állandó tűzveszélyben is élhetünk, hiszen minden szükséges kelléke a tűznek rendelkezésre áll, akkor van probléma, hogyha ezek a körülmények össze is hangolódnak és tűzkeletkezik, és ezek a füstérzékelők valóban ugye mielőtt valami meggyullad, elkezdünk melegíteni, próbáljuk egy papír galacsint, akár ugye először gőzök füst kezd kiválni ebből, és a füstöt tudja érzékelni, nagyon érzékenyek ezek az eszközök, és ami fontos, hogy percek alatt tulajdonképpen egy lakásban terjedni tud a tűz, hiszen nagyon sok az éghetőanyag, és itt is az volt a probléma ennek a családnak a tragédiája, hogy ez a fiatal lány aludt, és mire ő már fölébredt a tűzre, addigra olyan erős volt a tűz, és olyan nagy területen égett, hogy már az előszoba is égett, tehát ő nem tudott kimenekülni a lakásból. Hogyha pedig ő alvás közben meghallotta volna ezt a csipogást, akkor vélhetően még nem lett volna olyan nagy területen a tűz, hogy ki tudott volna menekülni a bejárati ajtón. Ez egyébként ezt most tényleg csak zárójel, de hogy mekkora lélek jelenléte lehetett ennek a lánynak, hogy kimászott az ablakon. Tehát ezt nem tudom, hogy ki csinálta volna utána, de ez tényleg csak egy ilyen zárójeles megjegyzés. Mi az, ami leginkább egyébként most ilyenkor fontos, amire fel kell hívnunk a figyelmet, hogy jön az ősz, elkezdünk fűteni, most pont mindenhol indul a fűtés amúgy is, de a családi házakban meg ugye megint más megoldások vannak. Hát mindenképpen az ősz kezdetével, a hideg idő beálltával, hogyha még nem is indítjuk el a fűtőberendezéseinket, kazánjainkat, de azért előfordulhat az, hogy már hűvösebb estéken esetleg is egy hősugárzó, elektromos radiátor, ne adj Isten fűtőklímát használunk, akkor itt esetleg ezeknek a tűzre lehet odafigyelni, ne legyen a közelükben ezeknek az a berendezésnek semmifajta éghető anyag, ruhákat ne szárítsunk ezeken a villanyradiátorokon, hősugárzókon, hiszen nagyon hamar meggyulladhatnak, illetve hát azért arra érdemes figyelni, amit mindig el szoktunk mondani, hogy a lakásoknak az elektromos hálózata bírnia kell ezeket a plusz berendezéseket. Mindig azt szoktam mondani, hogy ha belegondolunk a panellakásokat, ugye 4 millió ember él Magyarországon panelban. Az első panelokat 61-be kezdték építeni, a legfiatalabb panelok pedig a 90-es években épültek föl, tehát azt mondom, hogy a legfiatalabb panelok is most már bőven 30 évet elmúlt.
És akkor beleterveztek valamekkora elektromos hálózatot valamennyi minőségű vezetékkel, kapcsolókkal, konnektorokkal, de hát azóta az idők során nagyon megnövekedett az elektromos berendezések használat, hiszen elektromos tűzhelyek lettek, klímák lettek, szárítógép, mosógép, tehát nagyon sok mindent használunk, ami az elektromos hálózatot terheli, és hogyha nem bírják az épületekbe, házakba beépített elektromos rendszerek, akkor nagyon könnyen tűz lehet. És hát természetesen, hogyha beindul a fűtés szezon, akkor pedig majd érdemes a fűtőberendezéseket, kazánokat is úgy kezelni, esetleg átnézetni a gázkazánokat is, hogy azokkal ne legyen probléma. És hát akkor itt majd bekapcsolódhat egyébként a szénmonoxid problémás, de hogyha visszatérve a kérdésed, hogy most ebben az időszakban, én azt gondolom, hogy talán többet lesznek az emberek otthon. Jön majd ugye a minden szentek időszaka is, amikor azért a megemlékezések során gyertyát fognak gyújtani, esetleg emlékezve, akkor javaslom mindenkinek, hogy nem éghető anyagból készült tálcára kéne tenni ezeket a gyertyákat, nem a terítőre, nem a faasztalra, hanem esetleg egy fém tálcára. Hogyha mégis valami probléma van, akkor ebből ne legyen baj, illetve én mindig javasolni szoktam akár egy kancsó vizet bekészíteni ebből a szobába, ahol használják ezeket a gyertyákat, mécseseket, mert ha mégis meggyullad a terítő vagy bármi, akkor ezeket nagyon gyorsan el tudjuk oltani, és semmiképpen se hagyjuk figyelem nélkül azokba a helyiségekbe, ahol égnek ezek a gyertyák, mindig tartózkodjunk ott. Ami pedig még sokszor előfordult már, hogy keletkeztek ilyenkor őszi-téli időszakban tűzek, amikor nem fújjuk el ezeket a gyertyákat, mécseseket, hanem aludni térünk, és az éjszaka folyamán történik ebből tűz. Tehát lefekvéskor mindenképpen figyeljünk arra, hogy legyenek eloltva ezek az égő gyertyák. Pont jó, hogy felhoztad egyébként ezt az elektromos tűz témát, mert saját példámat azért itt elmesélném, mert úgy szerintem az is nagyon fontos, hogy ha már ilyen régi lakásokról beszélünk, ahol a vezetékek még tényleg a 40 évvel ezelőttiek, vagy idősebbek talán, hogy az sem mindegy, hogy mennyi készüléket használunk egyszerre egy áramkörön. A saját példám az volt, hogy tavaly nyáron klímáztunk otthon, de közben ment a tévé, és még ment a mosógép is. És a gyerekem nézte a tévét, és egyszer csak mondta, hogy anya, füstöl a konnektor. És abban a pillanatban hát nyilván kihúztuk, meg nem lett tűz belőle, de füstölt, és akkor hát nyilván hívtunk villanyszerelőt, és hát mondta, hogy hát igen, nem szabad ennyi mindent egy áramkörön járatni, mert hogy tényleg az tűzhöz tud vezetni. De hogy az emberek erre nem annyira figyelnek szerintem oda. Hát ott kezdeném a problémát, hogy alapvetően egyébként az elektromos áram használt, akkor mindenképpen hőtermelők. Ezt tudjuk a telefonunkról, tudjuk a laptopunkról, tudjuk bármilyen eszközről, hogyha használunk egy elektromos berendezést, ez valamekkora hőt termel. Eznek fizikai okai vannak, ugyanis amikor az elektromos vezetékbe az áram had ellenállás leküzdése során hőt termel. Most nem kell, hogy fizikórát tartsunk, de hogyha nem megfelelőek már ezek a vezetékek, mert túl öregek, keresztmetszetük az oxidáció miatt lecsökkent, vagy pedig, ahogy te is mondtad, hogy nagyon sok eszköz megy egyszerre. Ugye azért valljuk be, hogy a háziasszonyok azért egyszerre mosnak, főznek, vasalnak, takarítanak, családban a gyerekek tévét néznek, tehát valóban, ahogy mondtad is, nagyon sok elektromos berendezés azt az adott keresztmetszetű vezetéket szokta használni, és ebből szokott a probléma lenni. Én azt javaslom mindenkinek, hogy érdemes átnézetni a saját biztonság érdekében a lakásfelszerelést. Ami jó hír egyébként, azzal szemben, hogy Magyarországon egyébként a lakosság és a magán szférában a nem sok tűzvédelmi előírás és kötelezettség van szemben a épületek üzemeltetőivel, gazdasági társaságok, létesítmények üzemeltetésével, de most már szükség lesz arra, hogyha valaki eladja az ingatlant, akkor nem csak ilyen energetikai tanúsvételre szükség, hanem felül kell vizsgáltatni az elektromos hálózatot is. Van egy úgynevezett elektromos berendezések tűzvédelmi felülvizsgálata, ezt kell elvégezni, és egy ilyen érvényes felülvizsgálatnak kell ahhoz rendni, hogy értékesíthető legyen az ingatlan, ugye, ahogy bevezették néhány év ezelőtt, hogy energiatanúsítványra is szükség van. Azt gondolom, ez egy jó lépés, hiszen hogyha probléma van, akkor ugye kötelezettség van ennek a kijavítása, és hát mindenképpen azért ez egy életvédelmi lépés is, hiszen jobb esetben csak a konnektor füstöl, és otthon van a család, és ezt észreveszi, és tudnak cselekedni, de az is lehet, hogy esetlegesen nincsenek otthon, és közben történik egy ilyen probléma, akkor pedig sokkal nagyobb a baj, hogyha a tűzoltók munkájára kell hazaérni valakinek, úgyhogy azt gondolom, hogy az elektromos tűzeket így lehet megelőzni. A másik pedig az, hogy amit mi tudunk tenni a lakásban lévő elektromos házat felülvizsgálatán túl, hogy mindig olyan eszközöket használjunk, ami gyári vezetékekkel vannak, a telefontöltő. Ugye tudjuk azt, hogy a telefon töltjük, akkor meleg szokott lenni a töltő is, a telefon is. Egyrészt ezeket nem szabad őrizetlen hagyni, és figyelni kell arra, hogy a hozzá gyárilag előírt paraméterekkel rendelkező vezetéket használjunk minden egyes elektromos berendezéshez, mert az szokott probléma lenni még, hogy sokkal gyengébb teljesítményű vezetéket használunk, és akkor abból is tudnak elektromos tüzek lenni. Meg hát az is fontos, hogy ne hagyjuk bedugva, miután használtuk.
én, mint munkavédelmi képviselője a cégnek, folyamatosan a kollégákat óvaintem ettől, mert tényleg képesek vagyunk arra, hogy bedugva hagyjuk. Mondjuk nálam már a gyerekek is tudják, hogy ki kell mindig húzni, de szerintem azért ettől is kell egy kicsit tartani. Sőt, amikor bedugjuk, akkor is szoktunk néha látni ilyen kis szikrázást, az probléma lehet? Igen, az elektromosságnak ez egy teljesen természetes velere, hogy ugye szikrák keletkeznek a konnektorban, ilyet láthatunk is, és azt gondolom még, ami fontos lehet, hogyha azokat az elektromos berendezéseket, amit nem használunk éppen, ugye nem egyszerre van főzés, masás, vasalás, takarítás, azokat húzzuk ki a konnektorból, a töltőket is húzzuk ki. Visszatérve egyébként arra, hogy a magánszférán kívül milyen szabályozások vannak, ugye a munkahelyeken is előírják a tűzoltó szabályzatokban, hogy a munkahely lehagyásakor lehetőség szerint azokat az eszközöket áramtalanítani kell, aminek nem kell, hogy működjenek akár éjszaka és mint egy szerverszoba hasonló. Ezt otthon is meg kellene tenni, hogy azokra, amikre nincsen adott pillanatban szükség, azokat húzzuk ki a konnektorba, és akkor ezzel is tudjuk csökkenteni ezt a tűzveszélyt. És az is elég lehet egyébként, hogyha mondjuk egy elosztóban vannak bedugva, de ez ilyen bekapcsolható elosztó, hogy akkor mondjuk az elosztót kapcsolom le, és akkor talán... Ki kell húzni a konnektort, az áramforrásról kell lecsatlakoztatni. Értem, köszönöm szépen. A szénmonoxidot említetted még, de én azt gondolom, hogy csináljunk majd még egy beszélgetést, amikor csak erről külön beszélgetünk, még szerintem itt a következő egy hónapban majd valamikor ezt megejtjük, és akkor még egyszer a programról, hogy tényleg egy mondatot, hogy akkor hova fogtok tovább indulni, vagy hogy fog ez tovább terjedni? Várjuk azokat a felesokat, akik úgy érzi, hogy közösségi adakozás szempontjából, vagy olyan gazdasági szervezet élén állnak, vagy pedig egyéb közösségek, akik szeretnének részt venni ebben a füstérzékelő adományozásba. Nem pénzt gyűjtünk, hanem arra biztatjuk az embereket, hogy füstérzékelőt vásároljanak egyre saját maguknak, és a saját maguk vásárlása mellett pedig a program számára is, és mi ezt pedig el fogjuk jutatni azoknak az embereknek, akik nincs lehetőség beszerezni ilyen füstérzékelőt. És hogyan találnak meg titeket? Indítottunk egy életmentő füstérzékelő oldalt a közösségi médiában, illetve az info@életmentofustérzékelő.hu e-mail címen várjuk ezeket a felajánlásokat. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt volt. Ezt szerintem ez egy nagyon jó kezdeményezés, és hát használjanak minél többen, ezt a nézőknek is mondom, füstérzékelőt, nektek pedig adjanak kevesebb munkát. Sokkal kevesebbet, vagy egyáltalán ne adjanak. Köszönöm szépen is. Köszönöm szépen. Az Alba Régia Sportcsarnok adott otthont a Zenevilág napjának. Az ünnepségen átadták a Fricsai Rihárd díjat is. A zene világnapját 1975. október 1-e óta a világhírű hegedűművész Yehudi Menuhin és az UNESCO zenei tanácsának felhívására ünneplik világszerte. Székesfehérváron hagyomány, hogy az ünnepen immár 19. alkalommal a város zenei életének legkiválóbb képviselői, kórusok, zenekarok, hangszeres művészek, népzenészek együtt ünnepelnek. Két dolgot is ünneplünk a mai nap, hagyományainknak megfelelően. Az egyik maga a zene, maga a muzsika, a gyönyörűsége. Másodszorban pedig, hogy Székesfehérváron ennyi műhelye van a zenének. A gyerekektől kezdve egészen a profi zenekarokig sok minden megtalálható a város kulturális és zenei életébe, és ezért lehet gyakorlatilag saját városi erőforrásból egy ilyen fantasztikus zenevilágnapi eseménysorozatot csinálni. Itt nem csak a esti gálára gondolok, hanem az előző napokra is, hiszen ha csak a belváros nézzük, a Pipó toronynál, a zeneiskolások órákon keresztül örvendeztettek meg minden arra járót a muzsika szeretetével, az egyes iskolai programok, óvodai programok. De aztán itt van maga ez a gála, hamarosan megtelik a csarnok, egyrészt gyermekekkel, felnőttekkel, szülőkkel, nagyszülőkkel, zenét szerető emberekkel. Bízom benne, hogy, és biztos is vagyok abban, hogy mindenki nagyon jól fogja magát érezni, a zene ünnepe lesz ez a ma este. Az év kórusa, illetve az év zenekara, illetve az év zenésze díjak is gazdára találnak. Valóban különböző díjakat is átadunk, és átadjuk a Fricsai zenei díjat is, ami a városi kitüntetésként jelenik meg, és a hagyományok szerint ezeknek a díjaknak az átadása, hogy itt a zene ünnepén kerül sorra, hiszen ezeket a közösségeket is ünnepeljük, és hát szerencsére van kit ünnepelni. Az ünnepség a tradíciókhoz hűen Erkel Ferenc Hunyadi László című művének műtányával vette kezdetét az Alba Régia Szimfonikus Zenekar előadásában Dobszai Péter vezényletével. Leginkább azért ünnep, mert itt a hátam mögött, ahogy látszik, rengeteg fiatal van, középiskolás, általános iskolás, jöttek a gyerekek énekelni, kisebb kórusok, nagyobb kórusok,
gyermekkar, leánykar, vegyeskar, azt gondolom, hogy ez egy annyira adja magát, hogy a Zene Világnapján a város zenei közösségei, intézményei találkozzanak, lesz kóruséneklés, lesz nagy zenekar, lesz kis zenekar, lesz fuvószenekar, népi zenekar, lesz néptánc. Azt gondolom, hogy ez egy olyan színes közösségépítő találkozási lehetőség, amely kevés városnak adatik meg. Az est szívet melengető színfoltja volt az Alba Régia Alapfokú Művészeti Iskola Csöröge csoportjának tánca és a Kodály Zoltán Általános Iskola harmadik osztályos tanulóinak éneke, amelyet Kneifel György és zenekara kíséretében láthatott és hallhatott a közönség. Ez egy tényleg valóban nagyon szép nap, ilyenkor a népzenét, a klasszikus zenét, a jazz zenét, a modern zenét, és mellette azért egy icipicit a táncot is tudjuk ünnepelni, hiszen a tánc mellett ott van mindig a zenei kíséret is. Az esten fellépett Balog Ádám és Balog Máté zongoraművészek, akik a Virtuózok V4 plusz magyar megmérettetésének legfiatalabb versenyzői voltak, és komoly szakmai elismerésekben részesültek. Az Őszkar dalait is meghallgathattuk, Kneifel Imre vezényletével, Kneifel György és zenekara kíséretében. Nem maradhatott el idén sem az egytől egyig országosan elismert székesfehérvári jazz muzsikusokból álló formáció, Cserta Balázs együttesének műsora sem. Esztendőről esztendőre különleges pillanat, mikor a város kórus vezetőit köszöntik. Cserpakovics András polgármester és Ruf Tamás a szimfonikusok igazgatója köszöntötte az általános és középiskolai énekkarok, felnőtt kórusok, művészeti együttesek vezetőit. A Zene Világnapjának egyik kiemelt eseménye a kórusok elismerése volt. A Magyar Kórusok és Zenekarok Szövetsége felhívására 2024-ben a megyei általános és középiskolai kórusok számára megrendezett éneklő ifjúság versenyén évkórusa díjat vehetett át Kneifel Imre vezetésével a Kodály Zoltán Általános Iskola Gimnázium és Alapfokú Művészeti Iskola vegyes kara, és az aranydiplomával minősítették a Kodály leánykarát, Feke Marián kórusát. Az esten természetesen köszöntötték az aranyminősítésben részesült kórusok karnagyait is. Ezt követően a zenei műsor keretében egy igazi csoda várta az ünnepre érkezőket, hiszen a Herman László Zeneiskola káprázatos tehetségű fiatalja, Várdai Eliza Abigéla, a barokk furúja királylánya szólaltatta meg hangszerét. Természetesen idén is sor került a Fricsai Richard zenei díj átadására, amely a Székesfehérvár zenei életében több éven keresztül kifejtett kiemelkedő zenei munkásságával maradandót alkotó székesfehérvári zenetanárnak, karnagynak, zenei előadó művésznek, együttesnek, közösségnek adományozható, és amelyet ebben az esztendőben a Takács Múlis Anett és Kremnicki Géza által alkotott Hungarikum együttes vehetett át. Teljes meglepetéssel ért bennünket váratlanul igazából ez az elismerés, és nagyon nagy öröm, nagyon nagy boldogság volt igazából, hogy az, amit képviselünk, az, amit teszünk adott esetben a városért, azt mások is látják és értékelik. Úgyhogy ez nagyon nagy öröm számunkra. Amikor zenei stílust választottatok, az nyilván gondolkodóba ejtett mindkettőtöket, és úgy tűnik, hogy ez azért bevált, hiszen egy egészen különleges érát képviseltek. Igazából azt választottuk, ami a szívünkből jött, tehát nem is igazán választás volt, igazából a dalok találtak meg bennünket,
nem az alapján választottunk, hogy mi lehet az, ami menő, vagy ami majd hamarabb eljut a közönséghez. Ez van a szívünkben, ez áll hozzánk a legközelebb, és nagyon örülök, hogy ezt más is meghallotta, vagy meghallja. Köszönjük, és továbbra is csináljuk, amit tudunk, szeretünk, és reméljük, hogy a köz megelégedésére és a sajátunkra szolgál. Hogy születnek a dalok, hiszen egy különleges stílust képviseltek? Igen, hát van népdalfeldolgozás, vannak saját dalok, vannak istenes dalok, és vers megzenésítések. Melyikre kérdezel rá most a négy közül? Én azt gondolom, hogy így egy egységes egészet alkottok ti. Hogy születnek? Hát hangulati kérdés is, helyzetbe kell kerülni. Az ember a kezébe veszi a hangszert, hogyha 10 percnél tovább van az ölében a hangszer, szerencsés esetben 1-2 óráig, akkor kölcsönhatás lép fel az egyén és a hangszer között, és hát egymásnak adjuk az ötleteket. Majd következtek a híres Sárospataki Református Kollégium diákságának ajkán született nóták. Ezek közül dolgozott fel 4 szólamú vegyes karra egy hangulatát és hangzását tekintve egyaránt színes csokorra valót Farkas Ferenc, amelyet az Alba Régia vegyes kar, a Primavera kórus, a Vox Mirabilis Kamara kórus, a Herman László szakgimnázium vegyes kara és a Kodály gimnázium vegyes kara előadásában hallhattunk Mihály György vezényletével. A koncert zárásaként Erkel Ferenc Hunyadi László című operájából egy jól ismert rész, a Palotás, csendült fel. Az idei zenei világnap az Alba Régia Szimfonikus Zenekar produkciójával búcsúzott, bízva abban, hogy a következő években ugyanígy találkozunk. Ez volt már az Együtt magazin, tartsanak velünk legközelebb is. Szép napot kívánok, viszontlátásra! A műsorszám termékmegjelenítést tartalmazott.